Yo, I go by the name. So today is a new office day, and this video begins right now with how should I say it? With my daughter christening. So this weekend, so it will be a lot of food content and a lot of looking around, going here and there. So come with us. Also diese Wochenende werden wir die Taufe haben für meine Tochter und es wird sehr viel passieren, deswegen bleib mit uns. Keresztelője lesz a kislányomnak, úgyhogy tarts velem. Az office-ban kezdődik a kis videó, és aztán megyünk majd szépen tovább így. Viszont igen, az office-ban kezdődik, mert innen megyek a nagynénémért a reptérre. So this time, bœuf sauté, basilic, thaï, nouilles sautées, aux légumes, beignets crevettes. What's the fifth thing on your list? Or just paddle the fifth thing on your list? Thank you. Oh, Jojo, the phone! Oh, no, I'm fatiguée. Ça, c'est cuillère. C'est pour manger. C'est une cuillère. Jó estéket! Ezt a videót zárnám is. Ez egy rövid kis videó volt, de zárnám is azzal, hogy remek volt az a hétvége, és új hét kezdődik, új dolgokkal. Valószínűleg kétszer fogok jelentkezni most a héten, úgyhogy ennyi. Nagyon homey kaják voltak, remekek. Még természetesen jövök új videóval. I will come around with a new video as well, but this video was this long. It is a short but very effective video with a good food selection of Switzerland and of course the homemade food.